Sok tisztelettel és szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Somkuti szerint a világ, és jöjjön az ígért nézői, olvasói, az kevésbé, nézői és hallgatói kérdésekre adott válaszoknak a második része. Mielőtt azonban belemennék, mindenkit szeretnék arra kérni, hogy aki még nem tette meg, az iratkozzon fel, kommenteljen, lájkoljon, ossza meg a videókat, mert ezt szereti az algoritmus. Köszönöm szépen! Mielőtt belemennénk a kérdések megválaszolásába, két dolgot szeretnék elmondani, két dolgot szeretnék felidézni. Az egyik az egy mondás John Lewis Gaddis Nagy Stratégia című könyvéből, amelyet most olvasok, és kiborítottam belőle a papírkáimat, majd összeszedem, amelyben van egy zseniális mondás az elején arról, hogy hogy is működik a, az előrejelzés, hogy is működnek a dolgok. Itt egy Berlin nevű filozófusról beszél a szerző, aki azt mondja, hogy vannak a sünök és vannak a rókák. Mielőtt belemennénk egyébként, hogy pontosan mit jelent, felolvastam, hogy kinek köszönöm még a szerző a könyvet, és a Brady Johnson Nagy Stratégiai Program 2006-os megalapítása lehetővé tette, hogy további szakembereket vonjunk be a projektbe: David Brooks, Walter Russell Mead, John Negroponte, Peggy Noonan, Victoria Nuland, hoppá, Paul Solman, Jake Sullivan, Biden elnök nemzetbiztonsági tanácsadója volt, és Ivan Wolfson. Úgyhogy itt egy érdekes jelenségre hívnám fel a figyelmet, amely szerint azért vannak olyan részei, vannak olyan összetevői ennek a történetnek, amiről azért érdemes és kell is beszélni. És az idézet, amelyet fel akarok olvasni, az gyakorlatilag arról szól, hogy ugye a rókák, akik az előrejelzéseikben a különböző információforrások intuitív összemadzagolásra támaszkodnak, azok szkeptikusak a nagyszabású forgatókönyvekkel levont következtetésekkel kapcsolatban. Ezzel szemben a sünök, azok nem bocsátkoznak önkritikába, mások bírálatát pedig félresöprik. Tehát gyakorlatilag a lényege az ennek a gondolatkísérletnek, a lényege az ennek a hozzáállásnak, hogy a globalisták azok a sünök, akik tovább növelik a tempót, tovább növelik a kreténség mértékét, ha valami olyan dologgal találkoznak, ami nem illik bele a koordinátorrendszerükbe, a rókák pedig a jelenlévő realista elemzőhöz hasonlóan állandóan a kétségeiket fogalmazzák meg az ilyen nagy magyarázatokkal kapcsolatban, mert mindig van valami a háttérben, úgyhogy ennyit az önigazolásról. Most pedig beszéljünk egy pár szót arról, hogy mi is történt Kecskeméten. Több hír is eljutott hozzá, mindenkinek köszönöm, aki elküldte. Innen is sok szempont jelenik meg, és próbálom összetenni, ami kirajzolódik ezekből. Én azt a verziót vagyok hajlamosabb elfogadni, amely szerint egy kevéssé őrzött területen a radarnak egy részét szerelték csak ki. Ugye a hírek szerint 8-10 perces munkával ez megoldható volt, ami bármelyik, vagy nem bármelyik, de a legtöbb őrség figyelme mellett megoldható, pláne egy olyan gépről, amiből már többi értékes és kiszerelték fegyverek, katapultülés, stb. Úgyhogy igazából az a kérdés, hogy kinek a megrendelésére történhet. Tehát ugye egy gépből egy alkatrész tűnt el, tehát nem egy tömeges méretű dologról van szó, ettől függetlenül kellemetlen, és az is kellemetlen, hogy kiderült. Tehát megint ez azért vet föl kérdéseket sok mindennel kapcsolatban, ez elhárítástól kezdve a őrzésvédelmen át, de ez egy másik történet, azért egy radar alkatrész azért nem egy olyan dolog, amin háborúk múlnak. Nyilván a kérdés az, hogy melyik állam használ hasonló vagy olyan MiG-29-eseket, amely a Magyar Honvédségnek volt, és akkor nagyjából meg is van a válasz, hogy kilopathatta el ezt az alkatrészt, úgyhogy ez volt az a két dolog, amiről szerettem volna beszélni, és akkor vágjunk is bele a kérdésekbe. Ugye az első és legfontosabb ilyen szempontból az a Kovács Tibor Árpádtól érkezett kérdés, ez az első kérdésünk a mai nap, amely úgy szól, hogy 1521-ben Nándorfehérvárnál másképp alakulhatott volna a küzdelem, hogyha ugyanazt a támogatást megkapjuk, mint a nyugattól, mint most Ukrajna. Én úgy gondolom, hogy a nyugat a 16. században a reformáció megkezdése után saját magával volt elfoglalva. Ugye ne felejtsük el, hogy Luther Márton alig egy évtizeddel korábban szögezte ki a téziseit a katedrálisnak az ajtajára, tehát innentől kezdve a nyugati megosztottsága sokkal nagyobb volt, mint most, akármilyen hihetetlen. Tehát innentől kezdve akkor esett le, hogy mekkora veszélyben vannak, amikor
legkeletibb, nyugatinak tartott és elismert várost, Bécset ostromolta meg a török először, és onnantól kezdve is sokáig tartott, míg rájöttek arra, hogy őket mekkora veszély fenyegeti. Úgyhogy az egyesített nyugat képes lett volna egyébként szembeszállni a török haderővel, nem kismértékben azért, mert a törökök elég távol voltak a bázisaiktól. Ettől függetlenül nem a mi két szép szemünkért segítettek a török elleni küzdelemben, hanem azért, mert a saját, majdnem kimondtam az S betűs szót, a feneküket fedezték, úgyhogy maradjunk ennyiben. A másik kérdése pedig az Kovács Tibor Árpádnak, hogyha elmegy Trump Moszkvába, akkor mivel fogják überelni az alaszkai légibemutatót, csillagrombolóval vagy halálcsillaggal? Jó a kérdés, én úgy gondolom, hogy valószínűleg az orosz lopakodókat fogják felvonultatni, illetve ha már repül a híres Pakda, ami ugye a orosz lopakodó bombázónak a kódneve, akkor azt is be fogják vetni, ha már van olyan állapotban, hogy föl tudják vonultatni. Köszönöm szépen a kérdést. Nagy Csaba kérdezi, hogy látok-e arra bármilyen esélyt, hogy Európa magára találjon és megpróbálja visszaállítani egykori fényét. Ha a nyugat végül mégis összeomlik, van-e bármilyen esély arra, hogy nem ránt minket is magával? Hát ez egy kitűnő kérdés. Én erre azt tudnám mondani, és erre azt szeretném mondani, hogy a nyugat akkor tudna visszatalálni ebből a zuhanó repülésből, hogyha visszatérne az alapértékeihez. Tehát ezt sajnos valahol nem látom. Tehát nem látom azt, hogy azok az értékek, azok az eszmék, amik a nyugatot nagyjá tették, a saját teljesítmény folyamatos megkérdőjelezése, a nyitottság az új eszmék iránt, a rugalmasság, a vállalkozói kedv, ha ezek visszatérnének, akkor meg lehetne fordítani ezt a folyamatot, de a jelenlegi elit ezekben egyikben sem érdekelt. Se a vallási toleranciában, vagy ideológiai toleranciában, se a vállalkozói kedve, hiszen az a pénzügyi hatalmát fenyegetné, se az új ötletek iránti nyitottságban, hiszen az is a befolyását fenyegetné. Tehát sajnos attól félek, hogy ennek az esélye nagyon kicsi. Én is ezt szeretném. Ez áll hozzánk a legközelebb, akárki akármit mond. Úgyhogy nagyon nehéz elfogadni azt, hogy Európa és az Egyesült Államok is túlélte önmagát, és most már a hanyatlás lassítására van esélyünk, egy ilyenfajta megújuláshoz egy nagyon komoly társadalmi igény kellene, már pedig az a társadalom, amelyik a saját túlélésével, a saját élvezeteivel van elfoglalva, az az elit, amelyik még a hatalma megőrzésével van elfoglalva, és nem a megújulással és az egyebekkel, az erre sajnos teljesen alkalmatlan. Úgyhogy a kérdés, hogy a nyugat összeomlik, milyen esélyünk van, hogy ezt megússzuk, hogy nem ránt minket magával. Én nem vagyok olyan pessimista, mint a kérdező, szerinte semmi. Szerintem van esélyünk túlélni, de ehhez nagyon komoly változásokra van szükség. Ugye, hogy ez mit jelent, azt még nem tudjuk. Hatalmi centrumok vannak, voltak, lesznek. És az, hogy a nyugat összeomlik, mint hatalmi centrum, az nem jelenti azt, hogy máshol nem emelkednek fel hatalmi centrumok. Tehát ezeket a kérdéseket is ugyanolyan realistán kell látni, ahogy az Árpád-házi királyok kezdve Géza fejedelemmel látta. Gondoljunk bele abba, hogy ma ugyanolyan helyzetben vagyunk, vagy nagyon hasonló helyzetben vagyunk, mint amikor a honfoglalás után közel 100 évvel, majdnem 100 évvel, a 900-as évek végén, 80 évvel, 900-as évek végén Géza fejedelem elküldi a Quedlinburgi Birodalmi Gyűlésbe, azt hiszem 973 vagy 76 volt az, elküldi a követeit, hogy térítőket kérjen. Tehát felismerte azt Géza, hogy mi a túlélésnek az áloga. Ez azt jelentette, hogy szinte mindennel szakítanunk kellett, ami korábban minket jellemzett. Hoppá! Tehát István tartjuk az államalapítónak, de a munkát Géza kezdte el. Mondjuk István tette fel az írjapontot, az is igaz. Tehát ezeket a dolgokat érdemes végignézni, érdemes végig gondolni. Én úgy gondolom, hogy a nomád életünk és az ideológiánk, a táltos hit, meg a magyar hiedelemvilág föladásával tudta azt az Árpád-ház garantálni, hogy a magyarság megmaradhasson. Az akkor nem volt túl nagy ár? Ezen nagyon érdemes elgondolkozni. Én nem tudok rá válaszolni egyelőre, nem közelítettem még meg ezt a kérdést ebből a szempontból, ezt most Csabának adott válaszra ugrott be, ezen gondolkozni kell. Ez még nem egy kikristályosodott vélemény, ezen mindenképpen mindenkinek javaslom, hogy gondolkozzon rajta tovább. Köszönöm szépen a kérdést. Földesi Zoltán írja, hogy a démonokkal fertőzött technológia, mint koncepció sok helyen felbukkant, ilyen például a Warhammer 40 és a Mutant Chronicles.
Igen, ez azért érdekes ez a gondolatkísérlet, mert ugye azt feltételezi, hogy valamit meg lehet démonok által fertőzni, hogy annak van lelke, annak a technológiának. Tehát minél több szakemberrel beszélek, annál inkább kialakul az a benyomásom, hogy minél összetettebb egy szerkezet, annál inkább tényleg van lelke. Most ez lehet, hogy egy eretnek gondolat, de hogy mondjam, tehát sokszor megmagyarázhatatlan dolgokat produkál, akkor inkább így gondolom. És ezt lehet lélekként azonosítani. Hogy ez honnan jön, mitől van, ez megint meghaladja a jelenlegi tudásunkat, de akkor lehet démonokkal megfertőzni egy ilyen gépet, hogyha van lelke. Most ez egy messze vívő gondolat, hogy például ha egy embert bezárnak egy ilyen gépbe, vagy egy emberi tudatot bezárnak egy ilyen gépbe, az megbolondulhat-e, vagy akár démonok által megszállásra kerülhet-e. Ezen érdemes gondolkodni, erről érdemes lenne beszélgetni, ez talán valahol valamikor egy jó beszélgetés témája lesz. Még egy csattanó, hogy a Mutant Chronicles-t azt a Warhammer 40 000-ből kiszállt, vagy kirúgott, ezt nem lehet pontosan tudni, fejlesztők találták ki, és csinálták meg olyanra a világot, hogy nem véletlen hasonlítani a 40 000-re. Köszönöm szépen a kommentet Földesi Zoltánnak. Szabó Attila írja, hogy jó lett a műsor a hadihajókkal, lehetne egyet csinálni a rakétákkal is, mert ugyanis a rakéták lelki világa egyre bonyolultabb, szívesen megnéznék ezekről is egy hiteles bemutatót. Köszönöm szépen a kommentet. Az előző hírhez hasonlítva, ez egy érdekes gondolat, kísérletre ad alapot, hogy milyen lehet a rakéták lelki világa, pláne a démonok szállják meg. Nagyon szépen köszönöm a javaslatot. Érdekes lehetne, és abszolút érdekes is egyébként ez az összehasonlítás, hogy gondoljunk csak arra, hogy a Pakisztán által használt légi harc rakéták jobbnak bizonyultak, mint a francia csúcs technológia, azért megvan a maga bukéja ennek a sztorinak. Egy picit megmondom össze, attól tartok, hogy bármilyen is tetszik ez a javaslat Szabó Attilától, hogy a nézettség alacsonyabb lenne, mert ezek azok a fajta, hát hogy fogalmazzak, azok a fajta jellegzetességei a modern, meg általában a hadviselésnek, ami kevésbé érdekli az embereket. Tehát arról csinálni egy műsort, hogy mondjuk a modern korban melyik ö, ö, katonai felszerelés a jobb vagy a hatékonyabb, az nem tudom érdekelni annyira az embereket, hogy melyik harckocsi jobb, melyik repülőgép, vagy melyik hadihajó. De egy lehet, hogy próbát megér egyébként, beszélek majd szakértőkkel, úgyhogy köszönöm szépen Szabó Attilának a kérdést, ezen is gondolkozom. Ez egy ilyen elgondolkodható műsor lett. Ezért szeretem a kérdéseket, mert mindig elgondolkoztatnak. Köszönöm szépen. Antal Tamás kérdezi, és illetve írja, hogy Trump Dél-Amerikára való odafigyelése azért lehet ennyire kiemelt, mert nem akarja, hogy Brazília BRICS tagként regionális hatalom legyen a déli kontinensen. Volt róla szó, hogy Trump nagyobb mértékben akar az amerikai kontinensekre koncentrálni. Igen, ez egy kitűnő észrevétel. Ugye ne felejtsük el, hogy van egy olyan amerikai fogalom, és a tegnapi ultrahangban is beszéltem erről, ami számunkra teljesen ismeretlen, ez a nyugati félteke. Ugye mi ahhoz vagyunk szokva, hogy északi és déli féltekéről beszélünk, de az amerikai felfogásban ugye van egy ilyen amerikai fogalom, hogy excepcionalizmus, az amerikai kivételességnek az ideája, és ebben ők beszélnek egy nyugati féltekéről, egy Western Hemisphere-ről, ami lényegében az amerikai kontinenst jelenti. Észak-Amerikát, Közép-Amerikát és Dél-Amerikát. Na most ez az a terület, amit egyébként a Monroe elv alapján ugye nem hagynak, hogy más nagyhatalom oda betegye a lábát. Úgyhogy ugye az ultrahangban Kamilával Venezueláról beszélgettünk, de valószínűleg Venezuela még egy kezelhető méretű ország az USA szempontjában. Nyilván egy 220-30 valány millió lakosságú Brazíliával már nem tudnak mit csinálni. Tehát azt ilyen szempontból katonailag tényleg csak klasszikus zsarolással, illetve egyéb olyan módszerekkel lehetne kezelni, ami a 21. században ezzel annyira nem mondjuk így elfogadható, tehát hogy ez egy ilyen történet. Meglátjuk, ugye közben megnéztem, mennyi Brazília lakossága, 207-208 milliót mondanak, úgyhogy akkor 200 milliót emlegettem, akkor nem tévedtem nagyot. Úgyhogy valóban elképzelhető, hogy az a fajta erőtér kialakulását igyekszik Trump megakadályozni Dél-Amerikában, amelyiket egy Brazília jelentett, ne felejtsük el, hogy messze legerősebb országról, legnagyobb országról beszélünk ebben a régióban. És tegyük hozzá, nagyon fontos, hogy egyrészt ugye van egy érzelmi közösség is, nagyon sok szempontból közös a történelmük ezeknek az államoknak, másrészt pedig a földrajzi viszonyok nagyon nehézé tesznek bármilyen háborút. Tehát innentől kezdve az a fajta fegyveres ellenesség, ami Európában és a világ nagy részén magától értetődő, az abban a régióban nem az. Köszönöm szépen a kérdést és az észrevételt.
Ugye, Tóth Tamás kérdezi azt, hogy gyakran keverem a parlamentet és a bizottságot, ez így van, mind a kettőt teljesen fölöslegesnek tartom, de hogyan alakult ki, hogy a Ursula von der Leyen ilyen szinten uralma alá hajtotta az európai vezetést, elvileg a lakosság arányában küldenek képviselőket, amik aztán utána szavaznak. Mégis úgy néz ki, hogy létrejött egy Európa egyetlen országát sem képviselő sóhivatal, és ők osztják el a pénzt. Hogy ez Magyarországon senkit sem zavar, Magyarországon kívül senkit sem zavar, ez hogy lehetséges? Hát igen, erről is beszéltünk tegnap az ultrahangban, hogy amíg jólét van és biztonság, addig bármit meg lehet csinálni az emberek feje fölött. Ugye emlékszem a 90-es években, amit Magyarországon akkor is hevesen zajlottak a politikai küzdelmek, és akkor egy Svédországban élő, ugye 56-ban oda menekült ismerősen mondta, hogy Svédországban senki is tudja, hogy ki van hatalmon. De a 4 évente elmennek szavazni, akkor megnézik, hogy ki az, aki közel áll hozzájuk, és onnantól kezdve vele vagy leszavaznak, vagy nem szavaznak le egyébként, és utána ennyi. Tehát nem érdekli őket, hogy mi történik fölül, és ez normál esetben így is működik. Ja, írja Tamás, hogy ő is hogy keveri a parlamentet és a bizottságot, én is, mert teljesen súlytalanok. De ugye abban a helyzetben, amikor az elit önálló életre kell, ugye Johan Noval Harari meg is írta az Elit és a többiek című könyvében, hogy az elit magasról tesz arra, hogy a nyugaton, mit gondol a lakosság, hogy a megteheti azt, hogy semminek nincs következménye életmódban, értékítéletben, stb. A lakosság annyira el van foglalkozva saját dolgaival, és annyira el van foglalva a saját történeteivel, hogy gyakorlatilag bármit meg tud tenni, és meg is tesz következmények nélkül, tegyük hozzá, hogy a igazságszolgáltatás, vagy inkább jogszolgáltatás aktív segítségével, akkor azt fog csinálni, amit akar. Tehát a lakosságot Európában azért nem érdekli, hogy mi történik fönt, mert egyrészt volt béke, biztonság, másrészt volt jólét, és hát meg is mondta neki, hogy ne szóljon bele. Csak ahogy egyre kevesebb a béke, egyre kevesebb a biztonság, bele fognak szólni, és ezeknek a elefántcsontoronyba üldögélő hölgyeknek és uraknak egyre nehezebb lesz a sorsa. Tegyük hozzá, minden alappal meg is érdemlik ezt. Köszönöm szépen Tóth Tamásnak az észrevételeket. De Dóra György kérdezi, illetve javasolja, hogy beszéljünk a Boeingról, mert már 2020-ban a Boeing 736 MAX megjelenésével lehetett arról tudni, hogy ez a turbokapitalizmus állatorvosi lova. Én nagyon szépen köszönöm Dóra Györgynek a kommentet, meg fogom nézni, ugye az a cikk, amit emlegettem, hogy a Boeing, mint a nyugati mérnök gondolkodás kudarca, az egy nagyon komoly probléma, mert egy haditechnikai cégről is beszélünk, tehát ezt mindenképpen fel fogom dolgozni. Köszönöm szépen az anyagokat, fogok róla beszélni. Egyébként a 737 MAX és a hozzá kapcsolódó dolgok, azok már eleve egy olyan történet, ami mint egy állatorvosi ló mutatja, hogy mi a baj nyugaton. És erről kell beszélni. Nem azért kell nyugat problémáról beszélni, mert keleten kolbászban van a kerítés, hölgyeim és uraim, hanem azért, mert ez a mi világunk, és ami itt zajlik, az szó szerint húsba vágóan érint mindenkit, aki mondjuk fölül egy Boeing 237-esre. Hoppá! Köszönöm szépen az észrevételeket Dóra Györgynek, és fogom használni az anyagait. Ha elfelejtem megemlíteni, hogy felhasználtam az írását, elnézést kérek előre. Lehet ilyen, de igyekszem nem megtenni. Köszönöm szépen. Biztos, hogy felhasználom, csak lehet, hogy elfelejtem megemlíteni. Nem szeretek idegen tollakkal ékeskedni. Vionar kérdezi, hogy mit gondolok a két kínai hajógyár egyesüléséről. Hát kedves Vionar, megmondom őszintén, nem maradtam erről a hírről, viszont hogyha elküldöd a következő kérdések közül, akkor reagálok rá. Amit elmond, ebből a rövid mondatból úgy gondolom, hogy Kínában is felismerték, hogy előnyben vannak hadihajó építés szempontjából, és ezt az előnyt meg is akarják tartani. Úgyhogy nekem ez szokott az ilyen típusú egyesülésekből az eszembe jutni, mert azért akármilyen hihetetlen, a kínai kommunisták is hisznek a versenyben, úgyhogy ez egy érdekes történet. Hisznek a versenyben, amíg nem áll az állam érdekének az útjában. Nekem ez a hátsó gondolatom a hír hallatán, de hogyha küldesz hozzá egy linket, akkor ígérem, hogy utána nézek és válaszolok rá, és küld be ide a kérdések közé. Köszönöm szépen. Kovács Tibor Árpád következő kérdése érkezik, ami úgy szól, hogy előbb-utóbb az orosz-ukrán háborúban kapcsolatban alá fognak írni valamilyen megállapodást. Először is el fog-e hinni belőle bármit is Putyin? Ugye az nyugat sokszor átverte az oroszokat, komolyan fogja venni, és mivel szombaton írok, ezért pálinkás jó reggelt kívánok szigorúan pálinkával. Köszönöm szépen, hétfő reggel olvasom az írását, Kovács úr, sajnos nem tudok pálinkával kocintani, de
vasárnap délután kocintottam az unokám, illetve a többi jelenlévő egészségére, igaz nem pálinkával, hanem pezsgővel, de köszönöm szépen a javaslatot. Itt is elmondom, hogy a kultúrát alkoholfogyasztás híve vagyok, annak a kultúrát alkoholfogyasztásnak, amelyik nem jár utána súlyos következményekkel, egy kis fejfájáson kívül. No, visszatérve a kérdésekre, nagyon érdekes ez a kérdés, mert nekem most az a benyomásom, hogy az orosz vezetés semmit nem hisz el a nyugatnak. Ugye több olyan hír is megjelent, hogy az igaz, ahol orosz katonák vannak. Úgyhogy ez egy nagyon durva és kemény kijelentés. És nekem az a benyomásom, hogy az oroszok a nyugat gőgjét, arroganciáját megpróbálják ellene fordítani. Tehát ők fognak aláírni egy olyan megállapodást, amit utána eszük ágába se lesz betartani. Ez pedig a nyugat számára egy igen komoly ébresztőnek kellene lenni. Tegyük hozzá, hogy miután a nyugat senkit nem ismer el egyenlőnek saját magával, hogy idézzük fel a muszlimoknak a gyaurokra vonatkozó kijelentést, amely szerint egy muszlim, ha aláír egy szerződést egy gyaurral, akkor bármikor kilép belőle, hiszen egy alacsonyabb rendű csoporttal írta alá ezt a szerződést, tehát nem kötelező rá. A nyugat is így áll mindenki máshoz, a nyugati elit, úgyhogy kíváncsi vagyok az oroszok, hogy fognak erre reagálni, de az észrevétel jogos, tehát bárki, aki úgy gondolja nyugaton, hogy egy olyan szerződésbe bele tudják kényszeríteni az oroszokat, ami nem veszi maximálisan figyelembe az ő érdekeiket, és nem adja meg azokat a garanciákat, amelyeket ehhez ők kérnek, az nagyon súlyosan téved. Ez megint nem szép, nem jó, nem erkölcsös, csak ettől még így van. Köszönöm szépen a kérdést. Vionar következő kérdése érkezik, amelyben egy magyarul nemrég megjelent könyvet ajánl a figyelembe, ez pedig az első kínai tudományos fantasztikus regény, a Bihue Guan Zhuren új korszak. Köszönöm szépen az ajánlást, emlékeim szerint ismerem is a kiadót, ha jól emlékszem, a Multiverzum volt, aki kiadta. Még nem olvastam sajnos, de mindenképpen izgalmas és nagyon érdekes, hogy ugye a Kínában 1908-ban már ezzel foglalkoztak, ugye emlékezünk rá, hogy ekkor még császárság van Kínában. Köszönöm szépen az ajánlást. Lászlónak köszönöm szépen a gratulációkat, és az első kérdése az, hogy az uniós politikusok komolyan gondolják-e, hogy fel kell venni Ukrajnát az Unióban, és Ukrajna lesz az Európai Unió hadserege. Mert én ebből köszönöm szépen nem kérek, elege van a szovjet hadseregből, még ha Ukrának is hívják. Kitűnő észrevétel, maximálisan egyetértek, és azt kell, hogy elmondjam, amit az egyik korábbi kérdése elmondtam, hogy egy volt magyar gazdasági miniszter szavait idézném, a békát sem kérdezik meg, ha le akarják csapolni a mocsarat, tehát az európai lakosságot sem kérdezi meg az elit, hogy mit gondol arról, hogy ő mit dönt. Ez nem szép, nem jó, nem erkölcsös, még szerintem még törvényesnek sem mondható, ettől függetlenül megint csak így van. Tehát gyakorlatilag ez a koncepció az egyre inkább valósnak tűnik. Nagyon nem tudok rá mit mondani, mint azt, hogy előbb vagy utóbb valakinek az európai elitet le kell cserélnie, mert nem az európai lakosság érdekében cselekszik. Hát ezt, hogy ez milyen módszerrel történik, hogy forradalom lesz, vagy csak egy sima gazdasági összeomlás, és utána a forradalom, azt lehetetlen megmondani, de én most már egy ilyen lakonikus, fatalista nézettel állok az egész elé. Most jelen helyzetemben nem tudom megengedni magamnak, hogy egy nyugati körútra menjek, egy műsort is kell csinálni, meg vannak anyagi vonzatai is, viszont amint lehet, el fogok menni, megnézni azokat a francia kisvárosokat, azt a Brüst, amiről annyit hallottam az Erőszakig című filmben, aminek a visszatérő gondolata az volt, hogy fucking Brüss. Ezeket mind-mind szeretném megnézni, amíg lehet. Aztán, hogyha ugyanúgy az európai gazdasági válság, ami már itt kopog a kapunkon, és már Friedrich Merz is erről beszél, akkor higgyük el, hogy komoly gondok vannak, az társadalmi felfordulásba vezet, akkor itthon maradok a reményeim szerint nyugodt Magyarországon, és innen nézegetem a képeket, amik maradtak ezekről a korszakról, amíg véget nem ér ez az átalakulás. Úgyhogy igen, ez egy Európai Unió, a vezetése szó szerint a falnak vezeti az egész kontinenst, köszönjük szépen nekik, idézőjelben nyilvánvalóan. Másik kérdése Lászlónak az, hogy a Magyarországon ugyanitt hazudnának a vezetők, mint a franciák, németek, stb. Az EU belépésről, akkor Törökország, Szerbia miért nincsenek még az EU-ban? Hát igen, ez megint egy olyan kérdés, hogy kinek állna az érdekében, kinek nem állna az érdekében, kinek hogyan lenne jó. Én emlékszem arra, 2000-ben voltam kint Luxemburgban, az akkori munkahelyem, a Goodyear Dunlop küldött ki egy terrabroncs képzésre, és ott
Beszéltem románokkal, lengyelekkel, bolgárokkal, és az egyik bolgár sásznak a felesége már Brüsszelben dolgozott. És ott az volt az egybehangzó vélemény, hogy a többségük velem ellentétben mérnök volt, illetve legalábbis szakember, agronómus, stb., hogy az elitnek mindenképpen jó az Európai Uniós csatlakozás, mert kinyílik nekik a világ, az átlag dolgozó számára viszont nem annyira. Csak ugye ezt itt mi, kelet-európaiak, akiket nem akartak beengedni egyébként az egyik luxemburgi bárba, mert hallották, hogy nem európai nyelven beszélünk, erre a lengyel vezérigazgató helyettes kivágta az arany hitelkártyát, akkor beengedtek minket. De hogy ehhez fel kellett villantania, hogy nem valami gyűjtmentekről van szó, 2000-ről beszélünk. Azért egy érdekes szituáció volt, de ezekben most nem menjünk bele, mert tehát megint ez csodálatos Európai Unióról szőtt álmai omlanak össze egyeseknek. Ettől függetlenül jó kérdés az az, hogy az Európai Unió mi alapján hiteget embereket belépéssel, majd pedig gyorsított eljárással fölveszi Ukrajnát, akkor ennek milyen üzenete van. Tehát ez megint egy olyan kérdés, amit érdemes feltenni. Köszönöm szépen Lászlónak a kérdést. Visszatérő kommentelőm dr. Teleki László írja, hogy az Egyesült Államok a kelet-európai háborúról folytatott tárgyalások minősített adatait nem adja ki a hírszerzésben együttműködő szövetségeseinek semmi. Ugye most az ukrajnai háborúról van szó, gondolom. Figyelemre méltóak a cikk háttérinformáció is, és küldött egy linket dr. Teleki László. Nagyon szépen köszönöm, ez egy nagyon érdekes változás, ugye eddig mindenről információt kaptak a különböző szervezetek, most viszont már sok szempontból sötétben kell tapogatózniuk, úgyhogy ez egy nagyon érdekes fejlemény. Köszönöm szépen dr. Teleki Lászlónak a kommentet. Erdős Ágoston kérdezi, hogy 200-300 évvel ezelőtti háborúban hogyan oldották meg a sebesültek ellátását. Nos, ez egy visszatérő probléma volt a korszakban, ugyanis úgynevezett dedikált vagy külön orvosi szervezet sokáig nem létezett, hanem általában a hadseregeket elkísérő családtagok, rokonok, sok esetben ilyen léghűtő had, amelyik utána nyilván fizetséget várt el a segítségért, illetve sok esetben a katonák saját maguk az alakulatok tagjait szedték össze, és próbálták ápolni, ez mondjuk 300 évvel lett, a 18. századi háborúkban volt így. Ugye a Napóleonnak az volt a nagy újítása, hogy létrehozott ilyen könnyű orvosi kocsikat, így általában egy ló vontatta, ilyen kétkerekű kordék voltak, amikre 2-3 sebesültet tettek föl, és utána a frissen megalapított orvosi szolgálat, katonaorvosi szolgálatnak az ilyen kórház sátraiba vitték, ahol több okból kifolyólag általában amputációval kezelték azokat a sérüléseket, amelyeket nem tudtak másképp megoldani. Tehát ezek a elöltöltős puskákból kilőtt ólomgolyók brutális pusztást végeztek, ha végtagot találtak, ezeket általában amputálni kellett, mert nem tudták másképp megoldani a gyógyulást. Ugye aki túlélte az első 1-2 órát a csatamezőn, annak megvolt az esélye arra, hogy utána a csata végeztével összegyűjtsék és kötözőhelyre vigyék őket. Tehát volt valami fajta szervezettsége, de közel sem úgy, ahogy most mi azt ismerjük. Ugye az orosz-ukrán háború bebizonyította azt a vietnámi háború óta ismert aranyszabályt, hogy úgynevezett aranyóra, a sebesülés utáni első óra, ami eldönti gyakorlatilag, hogy a sebesült az túléli, tehát súlyosabb következmények nélkül nyilván a sérülés mértékétől függően, de hogy milyen eséllyel gyógyul föl, inkább úgy mondom. Ha akkor sikerül evakuálni, akkor sokkal több esélye van, mint hogyha utána egy órán keresztül szenvednie kell ilyen-olyan körülmények között. Úgyhogy mindig volt egyfajta ellátása a sebesülteknek, a saját alakulatba tartozó bajtársak igyekeztek egymáson segíteni. A kérdés az, hogy milyen lehetőségeik voltak hozzá, hogy ez nyilván az orvostudomány fejlődésével és a hadszervezet alakulásával mondjuk így változott. Ugye például az első világháborúban, amikor a rohamot vezényeltek, és a sebesültek sokszor órákig ott maradtak a másik oldal által tűzzel ellenőrzött területen, és hallották mind a két oldalon a halálhörgéseiket, meg a kiabálásukat, rendkívül demoralizáló lehetett. Tehát nagyon sokszor utána jelezték, hogy akkor kimennek összeszedni a sebesülteket, hogy tudjanak segíteni a fájdalmukon vagy a szenvedésükön. Úgyhogy ez egy visszatérő kérdés. Még egy dolgot hagyd tegyek hozzá, hogy minél fejlettebb az orvostudomány, annál nagyobb az aránya az egy halottra jutó sebesülteknek. Tehát például a második világháborúban az amerikaiaknál emlékeim szerint egy halottra 1,2 sebesült jutott, a legtöbb sebesült nem élte túl
a sebesülését, tehát gyakorlatilag 20%-ot sikerült megmenteni. A második világháborúban ez az arány 1 az 5-re ment fel, tehát egy halotthoz 5 sebesült jutott, tehát már sikerült megmenteni a sebesülteket. Iraki-afganisztáni háborúban pedig 8 és 12 között volt ez az arány, tehát egyre inkább egy sebesülés nem jelentett halált a katonák számára. Köszönöm szépen a kérdést Erdős Ágostonnak. Lajala kérdezi, hogy hogyan alakulhatott ki a helyzet úgy, hogy az EU-ban a grófnő dönt mindenről, aki nem vonható felelősségre, de mégis megvan a hatásköre arra, hogy megtegye, amit tud. És hogy kit javasolnék, hogy kiválaszoljon ifjabb Lomnici Zoltán, Kiszeli Zoltán, vagy ki tudna erre esetleg válaszolni. Hát elméletileg a biztonságpolitikába is beletartozik ez a kérdés. Én a fentnevezett urakat javasolnám, mind a ketten részletesebben foglalkoztak ezzel a területtel. Az én válaszom az, hogy van egy olyan háttér hatalom az EU-ban is, amely, mint az amerikai, az a felelősség elkerülésével szeretne a zsebünkben turkálni, és rólunk dönteni. És azt a fajta kérdést, amelyet már sokszor említettem, a 90-es években még úgy tettek föl, hogy a nemzetek Európája, vagy a föderációs Európa, azt ők eldöntötték helyettünk, és azt mondták, hogy föderatív Európa lesz, és kialakítottak egy ilyen rendszert. Erről már 97-ben beszéltek, már 97-ben létezett az a demokratikus deficit, ami mostanra egyértelművé vált. Azért gondoljunk bele, 20-valahány éven keresztül álmok futhattak ezek a szervezetek, és lophatták ki a pénzt a zsebünkből SMS-en meg egyéb kérdéseken keresztül, tehát építeni egy ennek a helyzetnek, hogy megváltozzon. Szerintem pont úgy alakult ki ez a helyzet, hogy a grófnő von der Pfizer, illetve Bin Leyen dönt dolgokról, ahogy egyébként a migránsokat becsempészték Európába, aki ellent mert mondani, azt elhallgattatták, és közben aktívan támogatták ezt a folyamatot. Ez ugyanaz a csoport egyébként, és ugyanazokkal az érdekekkel. Köszönöm szépen Lajolának a kérdést. Matt-től érkezett egy újabb kérdés, aki azt kérdezi, hogy azt az előző adásban föltett kérdésemre küldi a választ, hogy a leverage az emelőt jelent leginkább a fizikában, emelő kart is jelent, tehát erőkart is jelent, tehát ugye gyakorlatilag egy tőkeáttételi törvény és egyebek szempontjából is lehet használni. A magyar nyelven nem használják ezt a szót politikai fogalomként, a szlovákok és a csehek az emelőt páka használják, tehát valószínűleg erőkar lenne a legmegfelelőbb magyar szó a politikai szférában. Igen, de politikai erőkar, az meg olyan furcsán hangzik. Én nagy híve vagyok egyébként annak, hogy magyar kifejezéseket használjunk magyar nyelvben, ugye, ki írta, Karinti? Azt hiszem Karinti írta, hogy attól, hogy valaki a biokémiát, vagy a szerves vegytant biokémiának mondja, nem lesz sem nyugatosabb, sem műveltebb. Ettől függetlenül vannak dolgok, amiket nem lehet lefordítani. Tehát például a fájlt sem lehet lefordítani. Tehát akkor én most teszek egy ilyen kezdeményezést, és akkor a politikai erőkar fogalommal, akkor a leverage szót bevezetem a magyar nyelvbe, vállalva ennek minden ódiumát. Tehát itt akkor innentől kezdve Mattnek a javaslatát felhasználva politikai erőkar alias leverage, és akkor ezt így innentől kezdve használom. Köszönöm szépen a kérdést és a javaslatot. A nap utolsó előtti kérdése Józsik Edittől érkezett, aki az északi áramlattal kapcsolatban kérdezi, hogy egy újabb politikai panelt látunk a politikai színpadon, amely mögé bedugnak egy csomó dolgot, a bűnösökből bűnbakokat csinálnak, és egyáltalán nem véletlen az időzítés sem. Nagy veszélyt látok abban, hogy a népek beveszik a fősodratú narratíva maszlagját, semmi sem változik, a főbűnösöket nem számoltatják el. Ugye én hogyan látom. Köszönöm szépen a kérdést. Valóban így látom, hogy ez az egész probléma, ez az egész sztori, ez arról szól, hogy az ukránokra kenjék a felelősséget érte, ami nem azt jelenti, hogy alkalmatlan nem működtek közre, de hogy biztos, hogy nem oda baromi pici kis vitorlásra pakolták fel a személyes cuccukat, a merülési cuccokat, a technikai háttért, meg a robbanószert, ebben teljesen biztos vagyok. Tehát lehet, hogy közreműködött az adott illető ebben a műveletben, de hogy nem úgy volt, hogy a hivatalos média állítja, az biztos,
Isten nyugosztalja apósomat idézni, megint csak a fiam, ezek hülyének néznek minket, nekem megint ez a benyomásom. Úgyhogy köszönöm szépen Józsik Editnek a kérdést, szinte biztos vagyok abban, hogy ez is egy politikai színjáték, és most az ukránok, az ukrán szabadságharcukért, a függetlenségért folytatott küzdelmükért el fogják vinni a balhét. Ennyire cinikus és ennyire aljas a nyugat. Mindenkinek teljes sebességgel előre, aki hinni akar nekik, vagy hinni akar bennük. Lehet együttműködni, nem radikálisak vagyunk, nem szélsőségesek vagyunk, együtt lehet működni bárkivel, ugye Winston Churchill is elmondta, a világ egyik legsötétebb és legkreatívabb politikusa, elmondta, hogyha az ördög együttműködést kínálna Hitlerrel szemben, akkor legalábbis kedvezően beszélne róla az alsóházban. Tehát nem kell az ellenérzéseink miatt, nem is szabad megszakítani a kapcsolatokat a nyugattal, mert nagyon sok hasznunkra lehet még, de Magyarország az első. Ez a mondás, ami mindenkinek a szívébe vésve kell, hogy legyen, aki magyarnak tartja magát. Az, ami a magyarság, az ország hasznát szolgálja, arról nem szabad lemondani ideológiai, politikai, érzelmi okok miatt. Lord Palmerston idézném, aki hasonlóképpen beszélt, azt mondta, hogy nincsenek Nagy-Britanniának örök ellenségei, nincsenek örök szövetségesei, hanem örök érdekei vannak, amiket nekünk kötelességünk szolgálni. Én is így gondolom ezt a kérdést. Köszönöm szépen Józsik Editnek. És akkor a nap utolsó kérdésében Viktor kérdezi, hogy miért nem épített még Tajvan magának atombombát, amikor elméletileg minden technológiája megvan hozzá, és így garantálhatná a függetlenségét Kínával szemben. Ez egy nagyon-nagyon jó kérdés, ezt még nem tette föl senki. Én úgy gondolom, hogy az atomfegyver az nem olyan egyszerű azért, és az, hogy atomfegyvert építessen valaki, az pont Iránnal kapcsolatban látjuk, hogy milyen alapokon nyugszik, milyen hátteret feltételez. Na most onnantól kezdve, hogy Tajvan elkezd ilyen eszközöket, elsőbb a centrifugákat vásárolni, annak híre megy a piacon. Na most ezt a kínaiak biztos, hogy nem fogják megengedni, és megint eljutunk ahhoz a kérdésig, hogy a függetlenség, ha használjam az agyon használt szuverenitás szót, hogy a függetlenség mennyire átfogó és mennyire teljes, ezzel kapcsolatban azért nagyon komoly korlátok vannak. Na, megint idézném a honvédségi mondást, hogy járni jár, de nem jut. Tehát innentől kezdve Tajvannak is járna a lehetőség Ukrajnához hasonlóan, meg Mexikóhoz, meg Kanadához hasonlóan, hogy önálló külpolitikát folytathasson, önálló biztonságpolitikát folytathasson alkalomattán atombomba birtoklásával együtt, ezt azonban Kína, a kínai népköztársaság nem engedi meg. Tehát innentől kezdve ez a válasz a kérdésre, hogy építhetne, csak nem építhet. Ez egy ilyen világ, hölgyeim és uraim. Tegyük félre az érzelmeinket, nyilván fontosak és kellenek, a romantikus hevület nagyon sok esetben szükséges. Nemrég láttam a Most vagy soha című filmet, mindenkinek ajánlom, szerintem tökéletes volt, erről szól egy forradalom, így néz ki belülről, a bizonytalanság, a lendület, a kreativitás, ez mind hozzátartozik. Az, hogy nem teljesen így történt, ezek nem egy dokumentumfilm, hanem egy film. Úgyhogy köszönöm szépen a kérdést Viktornak, és van még egy másik kérdése a mai nap utolsó kérdésében, ez pedig úgy hangzik, hogy Ukrajna nem tud magának elég fegyvert gyártani, amikor minden üzeme még a szovjet időkben épült, és mint ilyen az összes nagyüzem kettős működtetésű, amit háború esetén azonnal fegyvertárát tud, vagy fegyvergyárát tud alakítani. Köszöni a válaszokat, Viktor. Ez egy jogos észrevétel. Azt nem felejtsük el, hogy a Szovjetunió bukása óta eltelt, hát 2014-ben is eltelt már 20-valahány év. Tehát ezeknek az üzemeknek egy része valószínűleg leépítése került, és nem termelt már. Tehát itt innentől kezdve ez az első és legfontosabb, hogy 20 év leállás, elhanyagoltság bármit tönkretesz. Ez az egyik része. Ugye akik nyugatiak betelepültek Ukrajnába, azok nem ezen az elven működnek, nem ezen az elven gondolkoznak, bár tegyük hozzá, hogy a Flexnek a hogy mondjam, a Flextronicsnak a gyára azért bebizonyította, hogy lehet kettős felhasználást csinálni nyugati üzemekben is, ha igazak a hírek. Úgyhogy ettől függetlenül inkább azt mondanám, hogy a nyugatiak nem gondolták, és az ukrán vezetés sem gondolta, hogy ez a háború idáig elhúzódik. Mindenki azt hitte, hogy a szankciók, azok térdre fogják kényszeríteni Oroszországot, hiába tudott rá készülni 2014 óta, és azért ennek voltak jelei az orosz vezetésen is, mert 22. március-áprilisában érdemes visszamenni, meghallgatni azokat a dolgokat, amiket mondtak, hát elég idegesek voltak.
De aztán kiderült, hogy Kína és India nem hátrál ki mögülük, ugye tegyük hozzá az Egyesült Államok idióta külpolitikájának köszönhetően, és onnantól kezdve az a tény, tegyük hozzá, hál' Istennek, hogy a globális nyugat megerősödött, az akkor már egyértelműnek volt tekinthető. De akkor volt azért egy-két hónap, amikor látható volt, hogy az orosz vezetés is ideges. Tehát úgy gondolom, hogy a nyugat azért nem készült egy hosszabb háborúra, mert nem hitte, hogy az oroszok idáig kibírják. Az ukrán vezetés hitt a nyugatnak, az oroszok nem tudták, hogy mit gondoljanak az elején, mert nem volt egyértelmű a helyzet, mostanra pedig megjött a magabiztosságuk, és tegyük hozzá, minden okuk meg is van hozzá. Köszönöm szépen a kérdést, köszönöm szépen a kérdezőket, mindenkit arra bátorítok, hogy tegye fel ezeket a kitűnő kérdéseit, mindig vannak olyanok, amik új szempontok, történelmi információk, kíváncsiság, stb. Úgyhogy bátorítok mindenkit arra, hogy kérdezzen, nagyon szépen köszönöm, hogy ennyien kérdeztek, és akit nem tette meg, az még iratkozzon fel a csatornára, kommenteljen, csak egy szívecskét, egy pluszt küld, egy gratulálokot, egy köszönömet, bármit, az segíti a munkámat, és végül, de nem utolsó sorban iratkozzanak föl, és küldjék tovább, mert így több emberhez jut el, amit csinálok, meg azoknak az embereknek a munkája, akik segítenek ebben. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, köszönöm szépen, hogy velem tartottak, viszontlátásra és szervusztok!